Szép estét kívánok, köszöntöm a kedves nézőket, és akkor ma folytatódik a főzőiskola, Steffi és Ákos főzőiskolája. A mai napon egy tutti frutti salátát fogunk elkészíteni. Szeretném először bemutatni az anyagokat, ugye kell az egy kis saláta, lollo rosso, lollo bionda és fejes saláta. Ezen kívül készítettünk egy nagyon finom házi dressinget, ugye? A házi dressing az pedig hagyma, mustárd, só, bors, kevés olívaolaj, sima napraforgóolaj, ezen kívül van tartalmaz még almaecetet, vizet és fehér balzsamecetet. Jó. További anyagok, mivel tutti frutti salátáról beszélünk, ezért rakunk bele kevés koktélparadicsomot, egy kis áfonyát, karambolát szépen megvágva, az szép. Almát, de ebből is a jobbat, ugye, a Pink Lady-t. És igen. Akkor még egy kis gyümölcsöket, narancsot, banánt és kivit. Így van. Jó? Akkor rakjuk össze szépen a salátát. Kis dressinget helyezünk egy kis edénykébe. És a salátákat pedig csak szabdaljuk bele. Nem kell vágni, csak szabdalni. Ezt a durva részét ezt félre is rakhatjuk. Akkor szép a saláta, hogyha minél színesebb, ugye. Igen. Étvágygerjesztőbb is. Igen. Steffi, ma is neked főzök, jó? Te leszel a kóstoló alany. Milyen volt a tegnapi? Nagyszerű volt, fantasztikus volt. Bono? Nem tudom elmondani, nem tudom szavakba önteni. Ja igen, a füstölt lazatot azt el is felejtettük, ugye, ami Ugye az is van. Igen, hát igen, ebből is egy jobb minőségűt használunk. Ebből is egy jobb minőségű. Szép kis füstölt lazatos, ez fog rákerülni majd a salátánkra. Nem semmi. Szépen egy a dressingbe átforgatjuk a kis salátát. Tegyük hozzá még a koktélparadicsomot is, ez is vegy át az ízét a dressingnek. Ajaj. Szépen búkozzuk. Gyönyörű szép. Színes legyen. Így van. Színezzük, ahogy tudjuk. Akkor a gyümölcsökkel. Hoppala. Semmi van. Megszórjuk. Kis banán. Hát ez az egyik kedvencem közé fog tartozni, már most látom szemmel. Kicsit félrerakjuk, hogy a kedves nézők jobban lássák itt a dolgokat. Igen, ne miről is van szó, ne takarjuk el. Igen. Így, kis kivit rá. Sajnos eplet nem kaptunk, az nagyon jó lett volna, és nagyon szépen lehetne díszíteni. Másik évszakban de bepótoljuk. Ezt ellensúlyozzuk majd pár dologgal. Így van. Ugye az édes és a savanyú ízeknek a kombináció az egy nagyon kellemes ízhatást tud kiváltani. Az ízlelő bilbónkon kiváltani. Igen. Milyen fajta alma az még egyszer? Ez ugye a Pink Lady. Pink Lady, hát ugye a Pink Lady-ket szeretjük. A pink, de csak a pinkeket abból is. Kis karambolával. Megtűzdeljük. Szépen. Jó. Igen, fogjuk egy kis balzsamikó. Hát ugye vigyázzunk ma este az esti evészettel, ugye itt odafigyelünk a szénhidrátbevitelre. Nem? Igen. Szóval azért nem szabad minden este bűnözni. Nem szabad minden este bűnözni. Kímélő ételeket fogyasszanak este, kérem, kedves nézőink. Ha lehet, akkor lazacot. Igen, ha lehet, a 3 zsírsavakban gazdag ételeket, rostokban gazdag ételeket, zöldséggyümölcsöt fogyasszanak lehetőleg. Minél többet, kell a vitamin, főleg tél előtt, igaz? Igen, pontosan. Így szépen ezt így ráhelyezzük. Egy kis
Egy kis lime. Lime-mal díszítjük. Kihagyhatatlan. Pár csepp Kihagyhatatlan lime, ami nagyon megadja az ízét. ennyi. És előre elkészített díszecske. És már készen is vagyunk. Gyönyörű, szép. Voilà, Voilà. kívánok Stefikém. Köszönjük, és a pesgő már hűl utána. Igen. Minden jót, szép estét Buono, mindenkinek. Buona notte. Ciao.